is jöttünk! Végre. Nem kell többet sétálni. Imádom! Én pedig nem imádtam, mennyi kilométert sétáltam. És Minden. Akkor menjünk már korcsolyázni. Mert fáz. Melyik a cuki? Választhatok. A jobb sok. Ez? Igen. Ez túl fiús. Én a lányos veszem. Ez fiús. Oké, én leszek ilyen zöldes. Ez cuki. De miért veszi el az összeset? mert azok sportruhák, te. Ja. Na, egyszer döntök. Ez versenyruha. Milyen megtakarni? Nem is tudom, milyen ruhákat vegyünk te. Nekem, én nem is kapok. Nektek legalább van valami. Na, akkor megyünk a kocsilapályára? Nem tudom, szerintem ez egy kicsit fiús, vagyis lányos rajtad, nem? Akkor én miben legyek abban a rózsaszínbe? Oké, én maradok a lilában. Nem kell sapkám. De ez kocsi. Miért veszem bajnoki ruhát? Én kész vagyok. De buták vagytok, nem is tudtok kocsiázni, mi nagyon ügyesek vagyunk. Mi is ügyesek vagyunk, mert mi ezen a sima pályán, hogyha mi a gyerekkorunkban olyan fele, jobbra-balra, olyan össze-vissza korsán, ami ott történt, mert igazán tudtunk menni. Na, az egyenesen akkor már tudunk menni, ugye, Antonia? Miért értem én meg? A fogam! A fogam! Vérzik! Uram, atyám, a fogadoshoz kell mennünk! Gyorsan átöltözünk. Öltöz vissza a normális ruhádra, a sapkádat vigyeld, mert Hol ez van a fontos. ruhám? Hol lett a? És az enyém. Itt van. Gyorsan fogados. Jó napot, miben segíthetek? Mi történt? Vérzett a foga a gyereknek! Ó, lehet ki is törte. Oké, húzzanak sorszámot. A többi gyerekekkel... Ó, elsők vagyunk. Most hányadik? Egyes. Ó, tökéletes. Toki! Ti nem jöhettek be. Akkor legalább leülhetünk valahova. Itt megvárjátok. Ez a haló terem már megért. Addig olvasok a könyvet. Uram, atyám. Hát...
neked ez ennyi. 3 fogat kéne legyen, és egy középről ki van törve. Igen. Igen, ez van kitörve. Akkor én megférítem, gyere. Melyik jó neked? A kék? Tetszik? Vagy ez a sárga, mert ez kicsit megvaló. Ez csak egy fogom van. Melyik a... Ez így nagyon nem jó. Bekadjunk egy érzéstelenítőt. Gyamatjám, mert ez nagyon nagy volt. Ez sikított egy jó nagyot. Tudom. De kapsz majd érte egy ilyent? Okés. Nem be fogjuk hozni az egészet. Egy fogacska. Mi? Miért sikítani? Miért sikít? Mindegy. Olvasd tovább. Ez most nem lesz radioaktív. Bátok egy érzéstelenítőt. Köszönöm. És ezt is megkapod vele majd. És lehet ezt is. Okés. Szerintem sikerült, nagyon szép lett. Oké, most pedig ideje, hogy megjavítsuk. Levegyünk. Oké. Jó. Oké, ez szuri. Na, oké, most pedig megmossuk. Oké, öblítsd ki a szádat.
kedves volt és félelmetes. Ez nagyon jó volt. Felevehetem a maszkot. És ezek most már a tiédek. Hoztál egy nukleáris bombát! Vamos! Nem, ebben csak a dolgaim vannak, ahogy nézitek. Csak abban ne ülj bele. Adorján, jöjjön! Hova? Hova menjek? Rárakom a maszkot, meg nem. Nagyon nem szokták az isztok. Bocsánat, kutyaugatásért. Az UFO-ban van kakagi. Igen. Jagó. Nem életűből mondjuk, hogy van. És ezeket. Oké, ezt is be kell. És most ki kell húznunk egy fogat. Jó? Jó, Rambo. Tessék. Köszönöm. Látod, milyen aprófogai vannak? Kapok olyan, mint a kisi? Igen. Elhetek. Nem, 8 óráig nem ehetsz még. Nem nyerhetek. Nem. Oké, nézzük milyenek lettek. Látod? Hát nekem eddig is ilyenek voltak. Hát nem úgy látszik. Csak egy képet beadtam. Menjél! Hol vannak az olyan dolgok, amit... Nekem nem kell, hisz a tegnap volt. Akkor menj, Antonia. Mert nem mondtad, hogy minden nap akarsz menni a tegnap. Soha nem mondtam ilyet, nem menjünk. Tegnap azt mondtad. Sziasztok!